Sziasztok! A mai videóban fedezzük fel együtt Tokiót! Ma úgy döntöttünk, hogy gyalog indulunk neki a városnak, és megpróbálunk minél több mindent felfedezni, hiszen nekünk ez egy hatalmas nagy élmény, hogy itt Tokióban egyszerűen csak sétálunk, és szeretnénk nagyon sok mindent látni, amit lehet, hogy mondjuk egy metróról vagy tömegközlekedésről nem vennénk észre. Reméljük, hogy erővel is jól fogjuk bírni, és aztán holnap pedig indulunk tovább, és fedezzük fel az ország egyéb rejtett kincseit, amit nektek is ugyancsak szeretnénk megmutatni, úgyhogy gyerünk, menjünk! És akkor itt a járda az elég széles, ahogy itt a főúton haladunk. Jobb oldalt mennek a biciklisek, bal oldalt a gyalogosok, de szigorúan ez is csak egyirányú. Rengeteg üzlet van mindenfele, amerre csak elnézel, különböző butikok, kis éttermek, kocsmák, és mi még mindig csak tátott szájjal figyeljük ezeket, mert annyira új a számunkra itt minden. Néztük, hogy mit esznek reggelire a japánok, így rágoogliztunk, és hát ez körülbelül a mi ebédünket, vagy vacsoránkat takarná be. Fermentált babot, fermentált zöldségeket szoktak fogyasztani, rist, mizólevest, aztán algasalátát, tofút, szóval csupa olyan dolgot, amit mi mondjuk lehet, hogy nem reggelire fogyasztanánk, hanem ebédre vagy vacsorára, de nincs ezzel semmi baj. Szállodában most reggelink nincs a szobához foglalva, mert úgy gondoltuk, hogy úgyis itt vagyunk a belvárosban, összekaptuk magunkat, miután felkeltünk, és nekiindultunk a városnak, úgyhogy majd valamit útközben bekapunk. Ilyet is már régen láttunk, egy érmével és kártyával működő fülke. Ugye jelenleg most Taito városrészben vagyunk, hogy a Asakusa városrészből errefele sétáltunk most el. Ugye Taito az Edo korszakról nagyon híres. Az Edo korszak ugye 1603-tól 1868-ig tartott, amikor ugyanis Tokugawa sógunátus, azaz egy katonai kormányzat vezette az országot, és elszigetelték a kereskedőktől, a keresztényektől az országot, és a kereskedelem is csak egyetlen egy kikötőn át működött, az a Nagasakinak a kikötője volt, és nem kereskedhettek Japánnal, csak a hollandok és a kínaiak. Ugye ezt kevesen tudjuk, hogy Japán fővárosát régen Edónak hívták, hiszen a sógunátus ide telepítette Tokióba, a korábbi nevén Edo, a politikai vezetését, és békét és harmonitást teremtettek itt az országban. Ugye teljesen lezárták a külső behatásokkal, kereskedőkkel szemben az országukat. Ugye korábban említettem, hogy Nagasaki volt az egyetlen nyitott kikötő, de ott is egy mesterséges szigeten kereskedhettek a kínaiak és a hollandok. De miért is csak a kínaiak és miért is csak a hollandok? Mert ők nem terjesztették ellenszemben mondjuk például a portugál kereskedőkkel a kereszténységet, amitől tartottak itt az országon belül a sógunok, hogy terjeszteni fogják, és ezáltal veszélyeztetik a japán kultúrát. Nagyon híres volt a 4 részre osztott társadalmi rendszer, szigorú társadalmi rendszer is az Edo korszakban, miszerint a szamurájok voltak a legtetején ennek a társadalmi rendszernek, aztán voltak a parasztok, a kézművesek és a kereskedők is. A szamurájoké volt a legmagasabb státusz, és a társadalmi mobilitás szinte lehetetlen volt. A rendszer célja a stabilitás fenntartása. Ugye a sógunátus még nagyon értékesnek találta a kínai és holland termékeket, beleértve a könyveket, az orvosi tudást, a fegyvereket és más technológiai fejlesztéseket. Ezzel lehetővé tették Japán számára, hogy modernizálódjon bizonyos területeken, anélkül, hogy megnyitotta volna kapuit. És ugye említettem nektek, hogy ez a városrész, ez a Taito City, vagy Taito városrész, ez az Edo korszakra enged következtetni, hát azért is, mert nagyon jelentős a kimono és a szamuráj kardkészítés ebben a városrészben. Ezért elmondtuk, hogy a szamurájok voltak a 4 fő csoport közül a
a legtetején ennek, és ugye kézműves termékeket is árultak ebben a városrészben nagyon jelentős mennyiségben. Keressük a pénzváltót, ahol mindent be lehet állítólag váltani. Itt vagyunk az UNO állomáson. Vettük a kis párizsi szendvicsünket. Nézzétek meg, hogy a szendvicsre még ilyen kis nedves törlőkendő is van téve, hogy biztos, hogy tiszta kézzel tud megenni a kis szendvicsedet. És akkor átjöttünk ide az UNO parkba, ugye Taito városrésztől, ez nincsen messze. Itt láthatjátok is, hogy ki van írva, hogy Taito City, ez pedig itt az UNO vasútállomás, metrók, illetve vonatok is megállnak, és egy hatalmas nagy zöld felület van itt egy hatalmas nagy tóval, amit most meg fogunk nézni. Mi most jelenleg itt vagyunk, és ide be fogunk sétálni, és meg fogjuk nektek mutatni ezt a gyönyörű szép parkot. Vagyunk az UNO parkban, a Shinobazu-tónál, amiről azt hittük, hogy egy gyönyörű szép tó lesz, majd ilyen tükörsima vízfelülettel. Ehhez képest egy hatalmas nagy lótuszmező van itt a vízen. Nézzétek meg, milyen hatalmas nagy levelei vannak, és ott hátul, amit láttok, ott van egy buddhista templom. Benzoiten istennőnek szentelték fel ezt a buddhista templomot, aki a víz, a zene és a jólét istennője, és ott is, mint a tegnapi buddhista templomnál, itt Tokióban, volt egy kézmosóhely, volt egy füstölő, hogy teljesen megtisztultan térhessetek be, és fohászkodhassatok a vízhez, a zenéhez és a jóléthez. Ez ma már a második pénzváltó volt, ahol megnéztük, hogy tudunk-e váltani svájci frankot, és itt tudtuk viszonylag jó árfolyamon, mert egyért 160-at adtak nekünk, mert többet váltottunk, úgyhogy átváltottunk, mert a legtöbb helyen nem lehet kártyával fizetni, csak készpénzzel, úgyhogy gondoljatok erre is, hogy pénzt váltotok. Nekünk most ez így kedvezőbb volt, mert ott nem adtak volna ennyi jent érte, de itt jól jártunk vele. Most éppen az Akihabara városrész felé tartunk, ami nagyon izgalmas lesz a számunkra, és úgy döntöttünk, hogy nem a főutcán fogunk végigmenni, hanem itt végigmegyünk a kis utcákba, a rejtett helyeket is megnézzük. Ez az üzlet olyan, mint a filmekben, hogy egy plexi mögött vannak, vagyis hát van itt bent több plexi üveg, és vannak mögöttük kiskutyák, és őket lehet megvásárolni. Ha jól láttam, ez a kiskutya itt a sarkon 52 000 japán jenbe kerül. Nagyon kis cukik. És természetesen van Shiba is, ugye az eredeti japán kutya. Olyan helyből is nagyon sok van, ahol használt órákat árulnak, főleg ilyen drágább svájci órákat. Szóval ezeket meg lehet venni viszonylag jó áron. Rengeteg mindent árulnak itt, amit mondott a Merce a kis utcába. Bár nem csak itt, hanem városszerte. Van egy csomó új Skechers cipő például, amit mi ismerünk, ami jók, akkor Converse cipők, az előbb láttunk Drew House pulóvereket, meg pólókat, és viszonylag tök jó áron árulják, szóval érdemes itt megvenni ezeket a dolgokat, mert nincs rajta akkora haszon, és viszonylag jó minőségűt jó áron tudsz megvenni. Csomó étteremben van az a lehetőség, hogy mondjuk elvitelre veszed meg, vagy éppen tudod már, hogy mit akarsz rendelni, akkor itt a kijáratnál, vagy a bejáratnál van egy automata kitéve, ahol rögtön tudsz fizetni is.
kiválasztod a kaját, bemész és kikéred, és vagy bent megeszed, vagy pedig elviszed magaddal haza. Ez egy tök jó dolog, nem kell bent sorba állni, hogy fizessél, mindent itt elintézel, mert ugye elég kicsik itt az üzleteknek a beltere. Most, hogyha ide benéztek, akkor lehet látni, hogy körülbelül 3 vagy 4 asztal van összesen. Szóval ez is egy tök jó ötlet szerintem. És nem kell az eladónak sem a koszos pénzzel bajlódnia. Ki lehet bérelni ilyen kis gokártokat, és azzal végig menni a városon, és be lehet öltözni különböző anime figuráknak. Szerintem ez tök jó, aki szereti az animéket annak. Na és akkor így felvettem őket, hogy így mennek, és az egyik csávó így elkezdett így integetni, meg de király, és akkor annyira figyelt ide a kamerába, hogy a szerencsétlen véletlenül belement az előtte lévőnek, és azt is sikerült megörökíteni. Most pedig megérkeztünk Akihabara Electric Townba, Tokió egyik legismertebb és legnyüzsgőbb városrészébe, amely az elektronikai termékek, az anime, manga és japán popkultúra központjaként vált híressé. Hát vannak itt játékautomaták, nagyon híresek itt ezek az úgynevezett árkádok, ami ilyen több emeletes áruház, vannak játékautomaták, animeautomaták, különböző manga figurákat lehet itt vásárolni, de nem volt ez mindig így, hiszen korábban itt nagyon sok elektronikai áruház volt ebben a városrészben, amik ma is megvannak még, szóval, hogyha valaki a technika iránt érdeklődik, akkor érdemes ide ellátogatni és megnézni a különböző újításokat, és tele van itt az utca különböző ilyen anima figura automatákkal. Itt is, hogyha megnézitek majd mindjárt mögöttem a vitrint, akkor például a számunkra ismerő Son Goku figurák vannak ott, aztán vannak ilyen különböző árkádok, amik az 1970-es években terjedtek el, ahol lehet ilyen különböző automatákkal játszani. De ugye miért is olyan népszerű itt a japánok körében? Hát azért, mert ugye technológia és innováció, ugye nagyon híresek ők az innovációjukról és a technológiájukról, rengeteg elektronikai termék van innen Japánból, illetve ugye megpróbálnak egy nehéz nap után kiszakadni a hétköznapi életükből, és egy ilyen képzelt térbe akarnak elmenekülni, illetve nagyon fontos nekik az, hogy közösségi élményben legyen részük, hogy egymással versengjenek, illetve, hogy különböző anime figurákat gyűjtsenek, ezért is van mindenféle automata, anime és manga automata az utcákon. Egy elektronikai üzletbe. Hát gondoltuk, hogy ha már itt vagyunk Electrocity-be vagy Electricity-be, akkor bevegyünk egy áruházba, és hogyha már bementünk, akkor néztünk egy travel adaptert, csak hát nem volt egyszerű megtalálni. A 6. emeleten volt ez a dolog, mert 3 águt hoztunk, mert a 3. ág az a földelés, tehát arra nincs szükség itt, mert a hotelszobába nem tudtuk bedugni, így vettünk egy 2 águt, úgyhogy ha ti is jöttök, akkor inkább hozzatok egy 2 águt magatokkal, ami biztosan fog működni. Innen pedig el fogunk menni a Shibuya részhez, ahol van az a hatalmas nagy átkelő, csak hogy innen gyalog 2 óra, úgyhogy most gondolkozunk, hogy mit csináljunk, vagy tömegközlekedéssel megyünk, vagy pedig taxival. Most vettük észre ezt a nagy tornyot itt,
ilyen figurákat állítottak ki, és most azt fogjuk megnézni, visszaigyekszünk, még nem bírtuk itt hagyni ezt a városrészt, ahol az elektromosságról, mint például itt bent, itt mindjárt kirakatból megmutatjuk nektek, és az animékről, illetve a mangákról van szó. Bejöttünk az épületbe, és nézzük, hogy mi van itt az első szinten. Hát itt is mindenféle figura van. Aki rajong ezekért, az biztos, hogy megtalálja a kedvére valót. Igen, mi csak meg szerettük volna nektek mutatni, annyira nem vagyunk ezek a figura örültek. Vannak itt ilyen Disney-s figurák is. Te melyiket vennéd fel innen a kirakatból? Mocsit nézek most. Tegnap ilyen mocsit vettünk, csak banánosba. Ezek másfajta ízűk. El tudnám olvasni, akkor most meg tudnám mondani, hogy ezek milyen ízűk, de különböző városoknak a tematikáját követi a csomagolás. Van itt Tokió, Kyoto és Hokkaido is. Azt vennéd fel? Igen. Ez nem a Pokémonból van ez a sárga? De. És te melyiket vennéd fel? Te melyiket? A Máriót vennéd fel, vagy a krokodilt? Inkább a krokodilt. Csomó embert látunk, hogy fölveszik és ilyennel mászkálnak. Nekem hogy áll? Nagyon aranyos. Nagyon kisbaba. Gyerünk asszony, főz egy teát. És Pikachu, én téged választolok. Ki se fogjátok találni, hogy ebben mi van. Ha azt hittétek, hogy eső ellen poncsó, akkor tévedtetek, mert ez egy bevásárlótáska. Pikachu van rajta. Annak ellenére, hogy Tokió a világ egyik legnépesebb városa, a régiót körülbelül 34 millió ember lakja, a város pedig 14 millió körülbelül. Na, annak ellenére nem nagyon látni szemetet az utcán. Kuka az nem sok helyen van kitéve, de az emberek általában, hogy ha van náluk szemét, akkor vagy megvárják, míg kukát látnak, addig elteszik, vagy pedig hazaviszik a szemetüket. És sétálgatunk már egy ideje, teljesen biztonságosnak érezzük, és ez sem véletlen, hiszen itt nagy hangsúlyt fektetnek a rend fenntartására és a tisztaságra is. Japán általában a világ egyik legbiztonságosabb országának számít, és Tokióban különösen figyelnek arra, hogy éjszaka is biztonságosan közlekedhessenek az emberek. És ez a biztonság a japán kultúra egyik alapértéke is, mint a kölcsönös tisztelet, az udvariasság és a szabályok betartása. És ezt mi is már rögtön az első napon észrevettük, hogy az emberek nagyon visszafogottak, nem akarnak senkibe se belekötni, konfrontálódni, inkább, hogyha olyat látnak, akkor kikerülik. Szóval nem nagyon láttunk még egyelőre ilyen nagyon-nagyon bolond embereket. Most pedig kipróbáljuk a tömegközlekedést, megyünk le a metróhoz. Kicsit alacsonyabb a megszokottnál. Ez a tömegközlekedés is egy nagy élmény volt számunkra. Először megvettük a metrójegyünket. Egy napi jegyet szerettünk volna, csak a kártya miatt valamiért nem engedte a Google Pay kifizetni nekünk, akármilyen kártyával próbálkoztunk. Úgy voltunk vele, hogy akkor megvesszük a vonaljegyet, és volt az aluljáróba ingyenes WC, teljesen tiszta volt. Aztán, ahogy a metróhoz értünk, voltak ilyen panelek, és akkor nyílt az ki csak, amikor megérkezett a metró szerelvény. Szóval csak akkor tudsz beszállni a metróba, hogyha ez a üvegpanel kinyílik és beenged, és ezért is mondható az egyik legbiztonságosabbnak itt a tömegközlekedés. És ugye a Merci említette, hogy tömegközlekedtünk, de hova is tömegközlekedtünk? Hát a Shibuya állomásra jöttünk, ami nem csak a Hachiko szoborról híres,
ott lent, ugye a leghűségesebb kutyáról, erről remélem, hogy láttátok már a filmet, mert egy nagyon jó filmről beszélünk, hanem ott, ahol most megy át a vonat, ott van egy hatalmas nagy gyalogátkelőhely, minden irányba mennek az emberek, amikor zöldre vált a lámpa, és olykor csúcsidőszakban akár 3-4 ezer ember is kell át egy időpontba, amikor zöldre váltanak a lámpák. Vannak különböző kávézók, illetve selfie pontok is, ahol le lehet ülni és lehet nézni az embereket, ahogy nyüzögnek itt Tokió utcáin. Sajnos a Hachiko szobor november 1-ig le van zárva, de nem búslakodunk, hiszen jövünk majd vissza még ide Tokióba, és biztos, hogy meg fogjuk nézni, mert minket ez nagyon érdekel. Valamint nézzétek meg ezt a forgatagot, itt bármerre fordulunk. Előbb csak itt a járdán akartunk egy kicsit közlekedni, és nem bírtunk annyira sok az ember, de nem jönnek neked, csak egyszerűen össze-vissza mennek az emberek, de fel nem löknek, szóval nem durvák. De nézzétek majd meg, mindjárt zöld lesz, és hogy megindul az embertömeg. Took a deal, sign another deal, post up in the hills on the rail, headed for a mill, travel with me still, getting kills, all this pop appeal, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real, I ain't tryna build, I was tryna lead a meal, getting to it, before I hopped up off the block, I was still going through it, friends doing pills, and came faster than it should've, I was Buddy Hill, shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets, yeah, like it's nothing. In the kitchen chopping onions. Ez így nagyon vicces így végignézni, hogy ezeket a szabálykövető embereket itt a rendőrök próbálják még inkább beszabályozni. Szóval amikor így megindul a tömeg, az valami észreszejtő, körülbelül 45 másodpercig van zöld, és amint elkezd villogni a zöld lámpa, abban a pillanatban nekiállnak, és elkezdenek torkuk szakadtából sípolni, meg fütyülni, meg hangos bemondóban mondják, hogy úristen, hát majd vége van a zöldnek, hogy gyere be, gondolom én, nem tudok japánul, és aztán amikor piros lesz, így kiürül a kereszteződés, és az autók átveszik a hatalmat. Most megpróbálunk oda felmenni a Starbuckshoz, mert onnan úgy látjuk, hogy egész jó rálátás van ide az Everára, úgyhogy gyertek, menjünk! Mert szétveri, aki nem viselkedik. I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Work with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Leszálltunk a metróról a Tsukiji állomáson, ez a H vonalon van, ugye át kellett szállnunk a G vonalról, mert el akarunk ide menni erre a Tsukiji piacra, ami ugyancsak zárva van sajnos már, ugye mert már este van, de azt olvastuk nagyon sok helyen, hogy vannak ott nagyon jó kis éttermek, amik nem csak az ebédidőben vannak nyitva, hanem akár ilyenkor este is, és oda akarunk látogatni, és ki akarunk egyet próbálni. Amúgy napközben virágzik az élet, de még a mostani pillanatig is van egy csomó étterem nyitva, most ezek közül fogunk szemezgetni. De miért is olyan híres ez a piac? Hát azért, mert ez a leghíresebb és a legnagyobb tokiói piac, ahol legfőképpen halat árusítanak. Milyen meglepő. Azért remélem, hogy lesz még szerencsénk ide visszajönni akkor, amikor itt nyüzsög az élet, mert nyilván úgy adja vissza a hely a hangulatot, nem csak így, hogy kong az ürességtől az utca, de gyertek, menjünk, még nézzünk arra körül. Ezt az éttermet találtuk a legjobbnak, ahol mindenféle rákfogásokat lehet enni, és ezt fogjuk most kipróbálni. Még nem tudjuk, hogy mit teszünk, de nagyon éhesek vagyunk, és nagyon ki szeretnénk próbálni, hogy milyen íze van. Szóval rendeltünk az étterembe 2 adag rizst, egy ráktempurát, ráklábakat, ezeket fogjuk megkóstolni, illetve a Tomi még egy ráklevest is, hogyha már ez ilyen rákos étterem, de egyébként rengeteg minden van, vagy ha szeretnél, akkor kérhetsz ilyen all you can eat menüt,
2 főre, annyit eszel, amennyit akarsz. Az például, igen, 60 percen keresztül, az például 15 000-be kerül, de van egy adagra is, az például 6 000-be kerül, vagy 1 főre. De mi azt nem szeretnénk, mi nem zabálni szeretnénk, hanem csak kóstolgatni, és ugyanígy megkóstoltuk ezt az asait, nagyon finom, ez csapolt, sokkal jobban kiérezni nyilván, mint a dobozosnak az ízét, ajánlom figyelmetekbe, hogyha itt jártok, kóstoljátok meg csapolva. És az előbb a Merci nem ívott bele, de én beleiszok, mert annyira finom. Egészségetekre. Na mit szólsz, hogy néz? Hát nagyon extra, úristen. Mondjuk az nagyon fura, hogy kanalat nem hoznak a leveshez, de hát ugye ezt így szokták ilyenkor inni, ha jól tudom. Úgyhogy majd én is úgy fogyasztom el. Szóval itt a rákleves, és nézzétek meg, kiszedtem a levesből, és itt van a húsi, az a ráknak az ollója. És szépen csak itt a húsit így fogom, kihúzom. Mondjuk az lehet, hogy pont nem jön ki olyan könnyen, de kijött végül. És a levessel meg lehet enni. Na én már jól laktam, elfogyott minden. Tomi még eszi az utolsó rákot, mert megkínáltam belőle, és azt mondta, hogy nagyon finom. Szóval úgy, hogy most jól laktunk, nem sokára elindulunk vissza. Merci szerint ez a buddhista templom, ez, nézzétek meg ott az ajtaján, egy ilyen kormány van, szerinte ez a japán kormányablak. Ilyen hülyeségeket mond, hogy ez egy kormányépülete, azt mondja. Aztán egy gyönyörű szép buddhista templom itt a Rák étterem mellett. Tényleg nagyon szép, így csak úgy sétálsz, és itt van, és gyönyörű. De csak vicceltem. Nyilván viccelt, komolyan ne vegyétek, hallod. Japánba ugye mi először járunk, egészen pontosan Tokióban is, és ugye metrózunk, szerintünk nagyon egyszerű más városokhoz képest a metrót használni, mivel minden metróvonal egy betűjelzéssel van megjelölve, mi egészen pontosan mentünk a H-val és a G-vel, és az a jó az egészben, hogy ezeknek a megállóknak nem csak japán neve van, hanem be vannak sorszámozva, és mi most megyünk a Ginza nevű megállóhoz, azaz a G9-eshez, és akkor onnan fogunk a szállásunk irányába tovább menni, mert úgy döntöttünk, hogy most egy picit még így jól fog esni nekünk egy kis séta. Jövünk végig ezen az utcán, és most már muszájak vagyunk megemlíteni, mert szembetűnően sok európai étterem vagy teázó van. Itt például egy olasz étterem, ott mögöttem van egy ilyen French tea, tehát francia teaház, aztán ott korábban is volt egy gyönyörű szép ilyen trattoria, azaz egy olyan olasz vendéglő, úgyhogy nagyon visszafogottak egyébként a dizájnai ezeknek az éttermeknek is, mint az összes japán étteremnek, de nagyon hívogatok, nagyon jól néznek itt az éttermek. Ilyen kis helyes éttermek vannak, nekem nagyon tetszenek, és mindenképpen szeretnék még egy olyan helyre majd egyszer elmenni, ahol ilyen kabinokba, ilyen kettes kabinokba tudsz beülni, és akkor sütögetni akár magadnak a sztéket, mert ugye van saját tüzed, és így elszívja egy cső a füstöt. Az még egy cél itt, és egy jó wagyu sztéket ott tenni. Megérkeztünk a végállomásra, az Asakusa városrészbe, és úgy gondoltuk, hogy a templom felé fogunk elsétálni vissza a szállodáig, mert nagyon tetszik nekünk. Tegnap este is nagyon tetszett, csak most ugye nem esik az eső, és most kicsivel több időt fogunk tudni itt tölteni. Megint itt vagyunk a Hopi Streeten, és milyen jó kis kajázóhelyek vannak, csak most sokkal nagyobb a nyüzsgés, mint tegnap este, mert tegnap este esett az eső. Visszaértünk a szállásra, és gondoltuk, hogy megkóstoljuk akkor itt is az Asahit, amit itt vettünk a boltba, hogy megnézzük, hogy mi a különbség a csapolt, illetve
az otthoni között. Tiéd az első kóstolás. Hú, ez konkrétan olyan ízű, mint a csapolt, igaz? Majdnem, az kicsit frissebb. Az otthoni acait, azt ugye Olaszországban csinálják, azt is nagyon szeretjük, az is nagyon finom, jó. de ez meg az a kettő... Az otthonihoz nem hasonlít. Az otthoni az egy ilyen laza, inkább ilyen láger, sörszerű valami, Igen. de ez sokkal intenzívebb ízű. Nagyon kellemes. Így csak Na így jó. iszod. Akkor iszod, igen. Holnap akkor folytatjuk Nagyon ezt a videót. Elindulunk Tokióból, felvesszük a bérautónkat. Izgalmas lesz a további utunk is, úgyhogy tartsatok velünk. Ha tetszett, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel. És legyetek csatornatagok, ugye azt se felejtsétek el. Igen, mert sorsolni fogunk a tagok között egy japán ajándékcsomagot, úgyhogy legyetek tagok. És ne felejtsétek el megnyomni, hogyha már feliratkoztok ránk, a Kobe marhának a kolompját sem. Sziasztok! Ciao. Until we crashed and burned. No, I wasn't the one, but I gave